Egy igazi rockkoncertbe csöppent az, aki elment vasárnap délután a nagykanizsai evangélikus templomba. A Korálsziget együttes ugyanis reformáció korabeli dalokat öltöztetett új köntösbe. A mai vendégünk a Korálsziget együttes, akik Luther korálokat dolgoznak föl, mai hangszereléssel, mai felfogásban teszik a fiatalok számára is fogyaszthatóvá ezeket az egyébként középkori dalokat. Jártak ők már a gyülekezetünkben, többször is, családi szálon is kötődnek egyébként a környékhez. A dalok többsége nem volt ismeretlen az evangélikusok számára, hiszen vasárnaponként, ha nem is ebben a stílusban, de gyakran éneklik az Isten tiszteleteken. Ez az a műfaj, amihez aztán később Bach is hozzányúlt, és teljes mértékben átformálta, vagy hát a saját maga módján alakította annak idején. Lehet azt is mondani talán kicsit merészen, hogy Bach akkor rockzenésze volt, mert ő nagyon sok mindent próbált belevinni a népének és a gyülekezet számára elfogadott és jól ismert énekek világába. A Korálsziget koncertje egy hatállomásos programsorozat része volt, amelyhez a Nagykanizsai Önkormányzat és a Reformáció Emlékbizottság is hozzájárult.